Sziasztok! This is the Hungarian for Foreigners. Magyar nyelv külföldieknek. A titkos ügynök egy napja. Mikor? Mettől meddig? A2-es nyelvi szinten. Beszélnünk kell. Mennyi az idő? In this lesson, we will talk about the time, telling the time in Hungarian. If you don't understand the Hungarian speech, please turn on the subtitles. Thank you. Az időről lesz szó, hogy hogyan válaszolunk arra a kérdésre, hogy mennyi az idő, hány óra van. Nézzük is. 6:00. Ébredj, tesó! Álmos hangon. Mi? Jaj, ne! Még csak 5 percet hadd aludjak. 7:30-kor indul a vonat. 7:30-ig még van 1,5 óra. Nekem mindegy, én csak egy gép vagyok. Mi van? Na jó, felkelek. (6:05) Robi, mikorra jön a taxi? A taxi 6:45-re jön. 6:45-re? Akkor van időm készülődni. 40 perc alatt el kell készülnie, uram. Ne aggódj, kész leszek. Nem aggódom, én csak egy gép vagyok. 6:45. Igyekezz, tesó, 6:45 van, itt a taxi. Mérges hangon. Mi az, hogy tesó? Talán uram, nem? Elnézést, uram, 6:45 van, a taxi megérkezett. Remek, vigyázz a házra, amíg távol leszek. Értettem, uram, vigyázok. Rendben, viszlát! Jó utat, uram! Jó reggelt! Kovács Bence névre? Igen, a keleti pályaudvarra, igaz? Igen, köszönöm. Indulhatunk is. 6:55. Megnézem, mi újság a neten. A magyar nyelvtan titkai. Óra, perc, másodperc. Negyed, egynegyed. Fél, egykettед. Háromnegyed, háromnegyed. Egész, négynegyed. Negyed óra, fél óra, háromnegyed óra, egész óra. Mikor? Ekkor, akkor, amikor? Semmikor, soha. Majd máskor. Nem most. Negyed, egynegyed. 15 perc. Egyketted, fél. 30 perc. Háromnegyed, háromnegyed. 45 perc. Egész óra, egy-egyed. Negyed négy előtt x perccel. X perccel korábban. Korábban,
az előbb. 3:45 után x perccel. X perccel később. Később. Azután, aztán, majd. A taxi 20 perc alatt a keletihez ért. 7:05. Köszönöm, itt jó is lesz. Mivel tartozom? 4780 lesz. Tessék, 5000. Tartsa meg az aprót. Köszönöm. További jó utat. Kösz, viszont. Magában. 7 óra múlt 10 perccel, 20 perc múlva fél. 20 perc múlva fél, félkor indul a vonat. Félkor indul a vonat, még van 20 percem a vonat indulásáig. Míg van 20 percem a vonat indulásáig, addig iszom egy kávét. Míg megissza a kávét, ellenőrzi a teendőit. 7:30 indul a vonat. A vonat 7:30-kor indul. 10:25 vagy 10:40 a vonat megérkezik. 10:30 előtt 5 perccel ér be. 10-15 perc késést normális. 10:45 indul a busz. Busszal megyek tovább. A busz 3:4-11-kor indul. 11:05 érkezés a térre. A busz 11 után 5 perccel ér be a térre. 11:20 találkozó a kávézóban. Ha lekésem a buszt, akkor baj lesz, mert 11:12 után 5 perccel a kávézóban kell lennem. Hiányzol, drágám. Itt az ideje felszállnom a vonatra. 10 perc múlva indul. Hová is szól a jegyem? 735-ös kocsi, 111-es hely. Bence, hol van az öltönyöd? Azonnal velem kell jönnöd. Változott a terv. Fél óra múlva kezdődik az értekezlet. Sietnünk kell. Nincs időnk. 12 órával később. Fáradt vagyok, Robi. Reggel 8-tól este 7-ig tartott az értekezlet. Biztos nagyon fontos dolgokról volt szó. Semmi olyasmiről, amit egy e-mailben ne lehetett volna megírni. Nézek valami jó műsort a tévében. A magyar nyelvtan titkai. Az angolban az I have to go kifejezés a személy megnevezéséből, this is the person, I, a have igéből, a have segédigéből, és a to infinitívusból áll. A magyarban egy kicsit más a szórend. A have megfelelője itt a kell, it literally means must. Az infinitívus
tudni, beszélni, öltözni végét levágjuk, és a posszesszív szuffixumokat, vagyis a birtokos személyjeleket tesszük a végére, a birtokos személyjelek megfelelő alakjait, az om-em-öm, od-ed-öd alakokat. A harmadik személynél az i végződést nem vágjuk le az infinitívus végéről, de az egyszerűség kedvéért itt most levágtam mindenhol, és hozzátettem a posszesszív szuffixumokhoz. De valójában a posszesszív szuffixumoknak a harmadik személynél ez az i nem része a jelnek. Az egyszerűség kedvéért raktam ezeket most oda. Tehát a harmadik személyeknél ezeket megtartjuk. Tudnia. Tudni plusz a. Viszont az első személynél és a második személynél tudnom, illetve tudnod lesz a kifejezés. A beszélni ige esetében beszélnem, beszélned, beszélnie. Többes számban beszélnünk, beszélnetek és beszélniük. Az öltözni igénél pedig öltöznöm, öltöznöd, öltöznie, öltöznünk, öltöznötök, illetve öltözniük lesz az alak, és ehhez tesszük hozzá a kell szót, tehát tudnom kell, I have to know lesz a kifejezés, a teljes kifejezés. Maga a személy nem csak a posszesszív szuffixumokon jelenik meg, hanem a személyes névmás ragozott alakjaiban is, tehát nem alanyesetet használunk, hanem a nak-nek ragos alakokat. Nekem tudnom kell. Ezt a nekemet általában nem tesszük bele, hiszen a posszesszív szuffixumból tudjuk, hogy ki az, akinek tudnia kell, vagy akinek beszélnie kell, akinek öltöznie kell. Vannak olyan esetek, amikor ez hangsúlyos esetben kirakjuk. Illetve akkor, ha mondjuk ez egy válasz a kérdésre. Kinek kell tudnia? Nekem. Nekem kell tudnom. Ilyenkor a szórend is megváltozik, mert a nekem kerül a fókuszba a válaszban arra a kérdésre, hogy kinek kell tudnia. Figyeljünk arra, hogy az ön és az önök bár nagyon sok esetben úgy viselkednek, minthogyha ezek is személyes névmások lennének, valójában nem személyes névmások, ezért nem is a személyes névmások módjára ragozzuk, hanem úgy, mint egy teljesen más szót. Itt a példában két személynevet hoztam, Bence, Bencének, például Bencének tudnia kell, vagy Bencének öltöznie kell, és így tovább, és ugyanígy, ha az udvarias ön megszólítást alkalmazzuk, akkor önnek öltöznie kell. Ha nem az önt, hanem a magát használjuk, a magára is ugyanaz vonatkozik, magának öltöznie kell. Illetve maguknak öltözniük kell. Néhány példa, 6-ra haza kell érnem. Holnapra végeznem kell a feladatommal. A jövő hétre be kell fejeznem a tervet. Van néhány kivétel, az innom, bíznom, híznom igék nem az em, hanem az om végződést kapják. Innom kell, innod kell, stb. Bíznom kell, bíznod kell, stb. Híznom kell, híznod kell, stb. És ugyanígy híznia, bíznia, innia.
de normál esetben vinnem kell, hinnem kell, stb. Végződést kap a főnévi igenév. Fontos megemlíteni azt is, hogy nem csak a kell-el lehet ezeket a posszesszív szuffixumos infinitívuszokat használni, hanem az ideje kifejezéssel is, ideje indulnom, ideje készülnöd, ideje felszállnia, stb. Most a mikor kérdésről volt szó, de van még nagyon sok más kifejezés is, ami az időre vonatkozik. Csak a teljesség kedvéért nézzünk meg a legfontosabbakat, mióta egy határozott időponttól kezdve a jelenben is fennálló eseményről van szó. Például mióta tanulsz magyarul, azt jelenti, hogy most is tanulsz magyarul, és valamikor korábban kezdted. Meddig? Meddig kell kész lenni a feladattal? Meddig lehet írni a tesztet? Valamikor az esemény véget ér, erre kérdez rá a meddig kérdés. A mikorra is hasonló jellegű, azzal a különbséggel, hogy a meddig esetében egy folyamatos cselekvést képzelünk el, a mikorra esetében nem érdekes, hogy a cselekvés folyamatos, vagy kisebb részletekből álló. A lényeg az, hogy mikorra kell a cselekvést befejezni. Például mikorra kell kész lenni a munkával. A mettől meddig kifejezést gyakran használjuk órára, percre, illetve különböző napokra, valamilyen időintervallumra vonatkozóan. Néhány kifejezés: 9-től 5-ig tart a munkaidőm. Reggeltől estig. Hétfőtől péntekig. Júniustól augusztusig. És 2020-tól 2025-ig. Fontos még a mikorról, mikorra kifejezés is. Például máról holnapra. Ez egy hirtelen változást, hirtelen radikális fordulatot jelent a körülményekben. Egyik napról a másikra. Egyik pillanatról a másikra. És nézzünk néhány fontos időre vonatkozó kifejezést. Tavaly előtt, tavaly, a múlt hónapban, a múlt héten, ma, a jövő héten, a jövő hónapban, jövőre, 2 év múlva. Hol van a következő rész? Remélem, hogy érdekes volt ez a lecke, és remélem, hogy nem volt túlságosan nehéz. If you don't understand this lesson completely, for example, because you don't know the numbers in Hungarian, please check out my other videos about the numbers. Köszönöm szépen a figyelmet, jó tanulást, sziasztok!